10 döntőt játszott, egyetlen egyet bukott el, és ez történetesen a legutolsó volt. A második évad PTC nagy döntője Stephen Lee győzte le az ausztrál 5-4-re, és az egymás elleni eredményük az pedig 4-1 Neil Robertsonnak, tehát 5-ször futottak össze, és tavaly ráadásul pont itt ugyanígy az első körben Robertson akkor ezt a gondot. Ebben a szezonban már volt 3 verseny, ugye kezdődött egy APTC-ről, ugye egy ázsiai PTC. Az Bingham nyerte, majd utána jött a Wuxi Classic, ugye a Tricky Walden, jött a 6 golyós, 6 piros golyós világbajnokság, ugye azt Mark Davis nyerte, ezeken nem vett részt Neil Robertson. De tehát, bocsánat, ugye Kínában mindössze egy mérkőzést játszott, és hát itt készül inkább a debütálásra, vagy legalábbis egy jó szezonkezdésre. Neil Robertson is volt világ első, a világbajnoki győzelme után, most jelen pillanatban a 7. És a hiányzókról vegyük őket sorra, hiszen a 7-en hiányoznak, a 16-ból Stevie Maguire,